Na nézzük, Takács Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási bravúrjai, és van még egy! Aztán egy micsoda öngól! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! Hát ilyet nem nagyon lehet látni. Koller leveszi a csapatkapitányi karszalagot és elindul az öltöző felé. Ő neki nincs kedve folytatni. Hát hihetetlen, érdemes lenne végignézni a fehérvári játékosokat most egyesével. Sitko a felező vonalon ül, mások a 16-osnál, és mindannyian a fejüket fogják, legalábbis a rutinosabb labdarúgók közül. Ők még ilyet nem nagyon láttak, talán egyszer az Újpest pályán valami hasonlót Tokodi Tibortól, szegénytől. Ez hihetetlen. De vajon mi lehetett az elképzelése Gyuricának? Nem tudom, hol akarta rúgni a labdát. Atyavilág, hát így nem lesz belőle alap.